Üdvözlünk Bori községében, egy bájos kis faluban Nyugat-Szlovákiában, a Lévai járásban, ahol a nyugodt hangulat mögött gazdag történelem rejtőzik. Első pillantásra talán szerénynek tűnik, de gyökerei mélyre nyúlnak a múltba, és számos érdekességet rejtenek, melyek valóban figyelmet érdemelnek. Boriról szóló első írásos említés 1135-ből származik. A történelem során több névre is hallgatott. Búri, Bori, Bór, Borov, Borovce és Nemes Bori. Bori község a régió egyik legkorábban dokumentált települései közé tartozik. A neve feltehetően a Búr-patakról származik, ami a községen halad át. Ez a név az bor végződésből ered, mely a búr-bor régi kifejezésből eredeztethető, és borovica, azaz fenyő jelentésű. A név tehát arra utal, hogy valaha kiterjedt fenyő és vegyes erdők ölelték körül a falut, amelyek nem csupán tűzifát biztosítottak, hanem vadászati lehetőségeket és természetes védelmet is nyújtottak. Bori fokozatosan a jellegzetes kisvárosi jellegű községé nőtte ki magát. A helyiek mezőgazdasággal, állattartással, különösen szarvasmarha és birka tenyésztésével foglalkoztak. A jelenleg rendelkezésre álló kutatások alapján a község eredeti jelképe Szent Lőrinc volt. Ez az 1719-es pecséten is jól látható, amely ma is megőrzésre került a Nyitrai Állami Levéltárban. Évszázadokon át működött itt kőbánya, ahol puha kék és fehér homokkövet termeltek. Ebből az anyagból épültek a családi házak, a templom és a nagyobb gazdasági épületek. Például gabonaraktárak és istállók. A községben homok és agyagbánya is működött. A múltban nagy szerepet játszott a gyümölcstermesztés, amit ma is tükröznek a völgynévemlékek. Berkenyés, mogyorós, körtélyes, szilvágy, valamint néhány máig fennmaradt szőlőbirtok. A Búr-patak mocsaras partjain nád nőtt, amivel állatokat etettek. A patak hajtotta hajdan a malmot is, amely a falutól néhány évtizedre működhetett. A faluban működött egy szélmalom is, amely a település szélén állt, és helyi technikai érdekességnek számított. Az aranykorszakot azonban a 16-17 századi török betörések időszaka követte. Bori az Oszmán Birodalom és a Habsburgok közötti harcok színtere lett. A helyieket gyakran arra kényszerítették, hogy hegyekbe meneküljenek, vagy adót fizessenek mindkét félnek a túlélés érdekében. A faluban máig fennmaradtak a régi pincék, ahol az emberek a törökök elől rejtőztek. A települést többször felégették, majd újjáépítették. Ezt napjainkban régészeti leletek és helynevek is őrzik a környéken. A község egyik jelentős építészeti fővonzereje a 17. századi református templom. Egyszerű, mégis bájos építészete ma is fontos lelki és közösségi központként szolgál. A templom környékén több sírkő és emlékmű áll az első és második világháború hőseinek tiszteletére, amelyek szintén nyomot hagytak a falu életében. A 19. század során a község fokozatosan bővült. Új házak épültek helyi kőből, és így alakult ki a jellegzetes falusi karakter. A két világháború között Bori Csehszlovákia részévé vált, de a második világháború alatt a falut is érintették a háborús nehézségek és politikai változások. 1945 után a helyzet stabilizálódott, ám a kollektív gazdaságok kialakulása mélyrehatóan megváltoztatta a lakók mindennapi életét.
Ma Bori egy csendes, békés község, mintegy 300 lakossal. A népi hagyományok tovább élnek, bár a fiatalok egyre gyakrabban költöznek nagyobb városokba munkavállalás céljából. Ennek ellenére a falu él, kulturális események zajlanak, működik a községi hivatal, a kultúrház és sportpálya, és az Európai Uniós támogatásoknak köszönhetően fokozatosan megújulnak a közterületek. A környező természet festői részeket kínál sétákhoz és kerékpártúrákhoz. Az utóbbi években sok család költözött ide a falusi nyugalom és a természet közelsége miatt. A környező erdők, rétek és mezők a barsi régió egyedi karakterét idézik, amelyhez Bori történelmileg is tartozik. A faluban számos szülött található, mezőgazdászok, pedagógusok és papok, akik hozzájárultak a térség fejlődéséhez. A településen máig fennmaradtak régies kutak, parasztházak és egy régi kúria. Egyes utcák, például a régi földműves házakkal szegélyezett utca, ma élő múzeumként szolgálnak falusi életből. Lehet, hogy Bori nem ismert országosan, de kétségtelenül helyet foglal el Szlovákia történelmi mozaikjában. Mély gyökerei, az ott élők szorgalma és nyugodt hangulata lelket ad a helynek. Olyan település ez, ami nem csak lakóinak, hanem azoknak is üzenetet hordoz, akik szeretnék felfedezni az ismeretlen, mégis lenyűgöző szegleteit e tájnak. Bori bizonyítja, hogy még egy kis falu is lehet nagymúltú.